Kevés olyan futócipő van, amit bátran tudok ajánlani mindenkinek. Önmagában nem lehetetlen egy jó daily trainer összerakása, csak az a baj, hogyha egy cipőnek mindent is tudnia kell, akkor sok kompromisszumot kell hoznia a gyártónak, mindez a cipő identitás kríziséhez vezethet. Úgy szeretem megközelíteni ezt a kérdést, hogyha egy adott cipő minél több szituációban helyt tud állni okésan, annál jobb. A hangsúly itt az okésan van, mivel óriási átfedéssel kell dolgoznia, ezért lehetetlen, hogy mindent tökéletesen csináljon. Ez a feleslegesen hosszú bevezetés után akkor jöjjön a lényeg. Az egyetlen futócipő, amire csak szükséged lehet, az az ASICS Nova Blast 5-ös. Az upper egy engineered mesh, amit az ASICS Jacquard meshnek hív. Ebben a színben annyira nem látszik, de amúgy kettő egymást fedő, nagyon jól levegőző anyagról van szó. Azt hittem, hogy jobban fog nyúlni, igazából semennyire sem nyúlik, de olyan jó a cipőnek a méretezése, hogy nem is kell. A sarka kifejezetten merev, és még nagyon jól párnázott is. Semmi panaszom sarokmozgásra. A midsole anyaga az FF Blast Max, nem az az első cipő, amiben ezt a habot rakja az ASICS, viszont ez az első, amiben csak és kizárólag ez a hab van egész végig. És amúgy röviden nagyon jól működik. Van egy hosszabb videóm, amiben mindent elmondok róla, és tényleg be nem áll a szám róla. De azért egy jó és egy rossz dolgot megemlítek vele kapcsolatban. Az én 44-es méretemben 257 g a cipő, ami tök átlagos, viszont úgy, hogy 41,5 mm magas hátul és 33,5 mm magas elől a midsole, az úgy azért elég paraszt. Viszont tagadhatatlanul a legnagyobb hibája, hogy sok más évek óta használt midsole technológiához képest egyértelműen nem olyan jó a strapabírása, gyorsabban kilaposodik. Az outsole tipikus Nova Blastos, a cipő talpának szélei mentén halad végig, és elő van egy V-forma. Amúgy ez az outsole kialakítás felelős részben ezért a tromblin érzésért, amivel az összes Nova Blastját hirdeti az ASICS. Amúgy az ASICS-nek a saját gumia van rajta, ez az Ahar, és abból is az Ahar Low változat. A Nova Blast 5-nek a legnagyobb érdeme az az óriási spektrum, amit lefed. Lassú tempón nagyon protektív, ez az óriási és puha midsole, gyorsabb tempón nagyon jól érezhető a tromblin hatás, valamint rövid és hosszú távokra is megállja a helyét, és nem utolsó sorban nagyon kényelmes ez az upper. Ha amúgy felkeltette az érdeklődésed a Nova Blast 5-ös, van egy hosszabb és nagyon részletes videóm is, ahol mindent elmondok róla.